Pirosban még. Piros van, már piros van. Itt felállhatok, ti is a követ. Ott a sárga. Az már sárga. Most meg már piros. Egyik megáll, másik kettő még jön. Pedig áll. Még kettő. Még három. És itt áll az összes tiloson áthajtó. Sárga már meg kéne állni. Nem baj, egy a piroson, még egy a piroson. Úgy tépünk át a piroson. Tök nyugodtan.